Fatima Joe-val. Kedves Joe, hogy érezte ön magát a forgatáson? Üdvözlöm a kedves hallgatóközönséget! Nagyon szépen köszönöm kérdését, teljesen jól éreztem magam ezzel a stábbal és mindenkivel. Igaz, hogy voltak gondjaink. Joe, mit vélekedik ön a Világ Puszi nevezetű konkurens csapatról? Nos emberek, az a szegény két kis cingár Pószer a csapatban, annyi a véleményem róluk, hogy nem a legjobban alakítják dolgaikat, de rájuk hagyom, mert láttam, hogy most szabadultak az alkoholizmus miatt a szanatóriumból. És Joe, a többi csapattagról mit vélekedik? Hát van még az a Dundi srác, hát nem tudom, őt azért elküldeném egy fogyi táborba. És van ott valami Fatima Fong nevezetű hölgyemény, azt hogy vélekedik róla ön? Ó, az az útvar kurva, jó a segge. Joe, most lenne egy olyan kérdésem, hogy ki támogatja ezt a videó létrejöttét, és mivel segítik a segédkezők munkáikat? Hát uram, Tordján Józsi barátom az újonnan megírt szexkönyvéből befolyt összegből támogatta ezt a videót, másrészt a Kisüsti Kft. Is hozzásegített. Kedves Joe, hogyan viselte meg önt a helyszínek közötti utazgatás és helyszínváltozás? Hát, tisztelt Luigi, nagyon nehezen viseltem, bár szeretem a friss levegőt, de a túlzottan friss levegő nagyon meghajtja a gyomromat, így feleforgatás alatt a nagy fehér kagylóval telefonáltam. Köszönjük szépen! Riportot hallottunk Fatima Joe nevezetű úriemberrel, aki ebben a videóban nagy főszerepet játszott. Nagyon szívesen, sziasztok!